Szeretné, ha a helyszínt keresők mindig megtalálnák, amikor éppen rendezvényt terveznek? Rendezvényhelyszínek.hu. Ideális helyszínek és szolgáltatók tárháza várja az oldal látogatóit, akik éppen megoldást keresnek rendezvényeik, konferenciáik és esküvőik megszervezésére. Egyszerű keresés, friss, pontos adatok, gyors, közvetlen kapcsolatfelvétel és innovatív rendezvénymenedzser segíti a felhasználókat a szervezésben. Látogatóink gyorsan megtalálják az ideális szolgáltatók listáját. Önnek, mint partnerünknek saját kezelőfelületén korlátlan szerkesztési lehetőséget biztosítunk, valós idejű statisztikai adatokat, amelyben minden ajánlatkérést egy felületen kezelhet. Rendezvénymenedzserünk segít a csoportos ajánlatkérések kezelésében, rendezvényük megszervezésében. Helyszíne, szolgáltatása saját magyar és angol nyelvű adatlapot kap közvetlen kapcsolatfelvételi lehetőséggel. Helyszínét, szolgáltatását minden szervező megtalálhatja akkor, amikor éppen dönteni készül. Önnek csak a beérkező ajánlatkérésekkel, rendezvényekkel kell foglalkoznia. A rendezvényhelyszínek.hu-n havonta 10-15 ezer látogató keres rendezvényére helyszínt. Tavaly több mint 9000 rendezvényre kértek ajánlatot. A Google találati listájában organikus és fizetett hirdetések formájában is az első 3-ban találják meg portálunkat, és további 5500 honlapon hirdetünk, hogy önt is minél többen megtalálják. Legyen közöttünk ön is! Rendezvényhelyszínek.hu